Az előző rész után gondolom sokatokban tisztázódott a dolog, hogy bizony ebben a sorozatban nem a humorra építünk. Így most is, mint az előző részben szeretném felhívni a figyelmeteket arra, hogy gyenge idegzetű embereknek nem ajánlom ezt a sorozatot. Világunk sajnos nem csak gumicukorból és rózsaszínpóni lovakból áll, mindennek van egy sötét oldal, amivel tekintve, hogy sajnos nem sokan foglalkoznak, elő kell venni. Ha valaki nyíltan jelét adja annak, hogy valami nincs rendben, beteg vagy láthatóan pszichés problémákkal küzd, sajnos első körben a rossz indulat jön elő azokban, akik ezt látják. Természetesen tisztelet a kivételnek, mert vannak. Az emberek felkapják a fejüket, ha látják, hogy hoppá, ez az ember gyenge, beletaposhatunk. Végre valaki, akinél feljebb kerekedhetek. Mónika is segítséget kért, de sajnos nem tette zsebre azt, amit kapott. Meg akarok halni, valaki segítsen, nem bírom ezt már tovább. Sajnáltasd már magad máshol, büdös kurva! Nem sajnáltatom magam, segítséget szeretnék kérni, mert belebolondulok a gondolataimba. Júj, te szegény, belebolondulsz a gondolataidba! Menj el dolgozni, aztán nem lesz időt gondolkodni. Szerintem ne húzd az időt, öld meg magad, te kurva, egy hónapja hajtogatod, hogy akarsz halni, akkor haj is meg. Jaj, sajnáltatja magát ahelyett, hogy a lányait nevelni, a kurva anyádat azt. Dolgozom és nevelem a lányaimat, de beteg vagyok, széthasad a fejem és nem hagynak nyugodni az elhunyt szeretteim. Őrült vagy. Jaj, szegény, zavarnak a hangok, a kurva anyádat sajnáltasd magad, rohadt kurva, nekünk is rossz, mégis kibírjuk. Radics Peti nézd, nem hagyják nyugodni a hangok. Amikor az idióta jelöl meg saját magához, zseniális. Remélem megtalál benneteket a karma, ha azt mondják kérjek segítséget, ha úgy érzem baj van, de az emberek kinevetnek és őrültnek neveznek. Nem vagyok őrült, csak szeretnék megnyugodni, de nem haragszom rátok, már úgyis nagyon hiányzik az anyukám. Dögölj meg, anyáddal! Mónika beteg volt, megpróbált segítséget kérni, de csak lenézték és belerúgtak. A poszt kiírása után pár nappal öngyilkos lett. Az emberek azt gondolják, a saját problémáikon túl nincs más. Mi az, hogy meg akar halni? Ez biztos idióta. Aztán amikor megtörténik a baj, mindenki sajnálkozik. Pedig lehet, hogy megelőzhető lenne a tragédia pár kedves szóval, csak egy kicsit, tényleg csak egy picit empatikusabbnak kellene lenni. Mindenkinek vannak problémái, de nem hiszem, hogy annyira megerőltető legalább 2 kedves szót szólni az emberhez. Lehet, hogy nem te fogod megmenteni, de még mindig többet segítesz, mint ha kinevetnéd és a halálát kívánnád. A következő posztokat egy kedves rendőrbarátom küldte át nekem. Valaki segítsen, szüzli fog a nejem. Hívjatok mentőt. Nem lehet, akkor elkapják a testvérem. Várjál, mi is megcsináltuk, segítek! Ok, folyik belőle valami. Az a víz! Hát Endre, ha te nem lennél, én hülyén halnék meg, komolyan. Ok. Látjátok? A fejét? Igen. Mit láttok még? A gyereket. Megszületett? Nem. Ok. Micsoda magas röptű beszélgetés. Most már látjuk. Kijött? Nem mozog. Hát sejtettem, hogy ennek nem lesz jó vége. Az a kis ártatlan élet ilyen idióták miatt kellett, hogy elmenjem. Gondoltam magamban, aztán rákerestem az úriember oldalára, és erre bukkantam. Halljátok, folyamatosan bőg a kis aba, mit lehet tenni? A baba túlélte, nyilván ez Endrének köszönhető és a segítségének, de sajnos még mindig kapta az ívet a családtól. Etessétek meg, vagy itassátok. Nem vagyok otthon. Otthon van a gyerek. Szomszédok híztak, hogy sír. Miért hagytátok otthon? Kellett egy kis csönd. Menjetek haza, ő még pici. Ok. Hogy szoktátok megnyugtatolni? Sehogy, majd legyugszik. Múltkor a mama nagyon ideges lett, nem tudta aludni, délután is folytogatta, szegény nagyon nehezen nyugodott meg a mama. Szegény mama, már ő idős, figyelhetne rá a baba. Tudom, hogy még pici, de akkor is a mama már nyugdíjas. Remélem tanul a leckéből, neveljétek tisztességesre. 7 hete született, de már nevelem nyugi. Nyugalom, az apuka börtönben van rablás miatt, a kislány pedig nevelőszülőkhöz került. Ő szerencsére megúszta. De vajon hány kis élet hunyhatott ki az ehhez hasonló emberek miatt? Köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a tartalom, feltétlenül jelezd mondjuk egy lájkkal, és ha úgy érzed, itt a helyed, iratkozz fel. Metal.